Most következik a tinci-tánci-tánc kategóriában, következik a csinos echo-vokál. Évek óta ismerem kis apukát, meg a Pisti fiát, el kell mondanom hát. Mikor kisgyerek volt, Pistike foglalkoztak vele, s rá is szóltak néha a tetes, nevetve mondták, hogy ez Gézengúz, akit a papa mama kézen húz, és aki ilyen nappal azzal nyúz, hogy övé egyedül ma a legjobb csúszni. Jó lennél, szólt néki apuka, ha jól ennél, de többet nem is mondott, ó, ennél, annyit szólt még, hogy rossz ne legyél. Isten lett a Pistike üstöke, jaj, igazán csuda haj, de nem ám ez a baj, hanem szentelen a lányok, az vajon még mit csinálunk, otthon senki nem szól, betyár. Kik még mindig kicsi Gézengúz, pedig ő nagy fiú, bár rég nem húz, aki már réges-régen pénzért nyúz, fogadom néki más kell ma és nem csúz. Jót tenne, hogyha az apu szigorúbb lenne, akkor tán reménykedhetnék benne, hogy majd jó lesz az ő gyereke. De jó! Hölgyeim, zenei alábejátszással állj! Mi történt? Echo-vokál. Vannak férfiak, vagy nők? Kikérjük magunknak. Mit? A gyanúsítást. Melyik gyanúsítást? Hogy férfi, vagy hogy nő? Mind a kettőt. Mi versenyzők vagyunk. A kiírásban nem volt szó nemi kiközösítésről. Csúnya zsűri. Maguk folytatólagos, pornografikus, botrányokozók! Ne avatkozzunk bele, kérem a műsorba! Mi? Maga ezt a provokációt műsornak nevezi! Zsűri drága, tovább jutottunk, vagy nem? Nem kellemes itt ácsorogni egy szál bugyiban! Próbáltok már tűsarkú cipőben egyensúlyozni ennyi ideig? Az echo-vokál. Profilidegen a világi fiúsági találkozó univerzumától. Puder, politika. Majdé. Gyerünk, lányok! Már is pirikpereg a műsor tovább. Következik Cézár. Erőművész, egyéb kategória.